No tehát, Zsákba Macska helyett Ágyba Macska, Rudolf Péter és Bakai László. Padalalam. Jövök, mert jönnöm kell. Itt vagyok. Most pedig elkezdjük a műsort. Szeretettel köszöntök mindenkit, jó, de izgalmas műsorunkkal. Nyilván el fogom mindjárt kezdeni. Az a kérdés, hogy hogyan kezdjem, és a válaszom az így. De hogy, kivel kezdjem, ez a kérdés. Látok itt egy fiatal embert, hogy hívják, Misi, Mókus Misinek hívják, pontosabban, hogy hívják? Sanyi vagyok. Sanyi, tapsoljuk meg Sanyit! Tapsoljuk! Sanyi! Jó. Tapsoljuk meg Sanyit, aki Miki. Misi. Én is hibázok. Én is. Most tapsoljunk. Csak úgy betyáros jókedvünkben. No, Misi, elkészült a legrosszabbra. Ha most már igen. No. Misi, Sanyi, nősön? Sanyi, Misi. Most így hirtelen nem is... Nem? Ja igen, nős vagyok. Tapsoljuk! Nős! Bárkivel előfordulhat, bárkivel. De velem nem. Mit lát a színpadon Sanyi? 3 ágyat lát. Tapsoljuk meg Sanyit, megmondtam, mit lát. Tapsoljuk meg. 3 ágyat. Nos, az egyik paplan alatt egy 193 centi magas svéd tornatanárral ott van a maga felesége. Jó Istenem! Bizony jó Istenem! Most már csak az a kérdés, hogy vajon melyik paplan alatt? Vajon az 1-es paplan alatt? Vagy a 2-es paplan alatt? Vagy a 4-es paplan alatt? Nem! Hülyeség, tényleg. Ne ostorozza magát! 1-es vagy a 2-es? Segítsünk egy picit! Segítsünk! Tényleg! Atya, Nyomni! 1-es! 2-es! Hátrabban vegyünk részt! Nem bírom tovább! Legyen a... Jaj! Tehát, hogyha a 2-es, volt egy kis malőr, elnézést, ha rosszul hallana bárki, akkor megemelem a hangom. Amit ma lőr, azt ne halasz holnap! Tapsoljuk meg Gyurit! Nagyon jó. Na de menjünk tovább egy pillanat. Jó, egy kicsit csak, mert nem nagyon talán kérünk. egy kérésem lenne. Tapsoljunk még egy picit. Tapsoljunk. Beszárom. Oldja a nagyon jó. Hát én ilyen jól még nem éreztem magam soha. No, Misi, Sanyi. Egyébként otthon Bélának hívnak. Most ne tapsoljunk. No, tehát én azt mondom, hogy az 1-es lesz az. Én meg azt mondom... Na, most melyik? Kettes. Mi van, hogyha a 2-es alatt ott fekszik a maga felesége egy szőrös fekete kandúra, és ott egy macsesszal, ott fekszik egy macsesszal. Most elbizonytalanok. Na, Sanyi, Várjál, Sanyi. nem a 2. Sanyi. Segítsen már. Sanyi, na, 1-es, nem a 2. Jó, Sanyi, adok 1000 forintot. 1000 forintot, Sanyi. 1000 forintot adok akkor az 1-es. Na? Nem a 2-es. Adok 2000 forintot, gondolja meg.
A svéd tornatanár ad a feleségének 2000-et, meg ez a 2000 az már 4. Na? Na? Nem, a kettes. Na jó, hát? Biztos? Meggondolta? Nincs már visszaút? Nem, maradjunk akkor Jó, a kettesnél. rendben van. Maga tudja. Kettes poplon, nyíj ki! Most tapsoljunk! Most tapsoljunk! Csodálatos! Csodálatos! Ha kedd, ha csütörtök, zsákba macskán, hítültök! Tanuljuk meg együtt! Gyerekek, hugaim, tanuljuk meg együtt! Ha kedd, ha csütörtök, zsákba macskán, itt ültök! Ha vasárnap, csütörtök, ti akkor is itt ültök! 1, 2, 3! Ha kedd, ha szerda! Mi a hájtök? Zsákba macskán ti mind itt ült! Ha péntek, ti úgy is minket néztek! Nagyon jó! Én tapsolni! Tapsoljunk!